Sziasztok! Most egy olyat csinálunk, hogy holnap lesz újhold, és a következő új tavaszi napi egyenlőségig, vagyis 2 hónapig, innentől kezdve hogyan alakulnak a dolgok. 3 csoportot készítettem elő, szokás szerint első csoport, második csoport, harmadik csoport, mindegyik külön ásvány, mindegyik külön kártya, bármelyik alapján választhatok, és megnézzük azt, hogy milyen dolgok érkeznek, vagy mi az, amit közölni szeretnének velünk, így ezzel a 2 hónapnyi változással kapcsolatosan lássunk is hozzá. Mindjárt így az első csoportot választókat köszöntöm, és megnézzük, hogy számukra mit üzennek a lapok, mit üzennek az energiák, az égiek. Miről akarnak titeket tájékoztatni a következő 2 hónappal kapcsolatosan? Mik lesznek azok a dolgok, ami fontos, hogy tudjatok? Úgy tűnik, hogy egy olyan tanács érkezik, vagy olyan üzenet, ami valószínűleg a kapcsolatotokkal, valamilyen kapcsolódásotokkal van összefüggésben, mert kijött a bátorság lapja, a botok 7-esként, aztán kijött a vágy lapja, ami a nagy arkánumból a 11-es, a korongok királynője, aztán a kardok 8-asa, mint a beavatkozás, és végül még egy nagy arkánum, a halál 13-assal. És azért gondolom, hogy ez párkapcsolattal van összefüggésben, egyrészt mert itt van a vágy lapja, és a korongok királynője, amelyek mind a kettő nekem a párkapcsolatot hozza. A korongok királynője az a nő, az a személy, a női energia, inkább így mondom, aki az anyagi világban biztosítja egy kisebb közösségnek a stabilitását, az érzelmi, anyagi, fizikai jólétét, és ez mindenképpen kapcsolódást jelent nálam. Viszont arról beszélnek a lapok, hogy bármilyen helyzetben is vagy, így most, ami ezzel kapcsolatban van. Tehát, hogyha vagy egy olyan szituációban vagy, amikor szükséged lenne erre, hogy te nyújtsál stabilitást másoknak. Vagy az is lehet, hogy neked lenne szükséged valaki más részéről, aki ezt a női minőségű stabilitást, tehát nem azt a férfit, mert azt ugye a korongok királya jelölné, aki elmegy, dolgozik, megteremti a családnak mindent, nem, a nő az nem olyan módon teremti meg, hogy elmegy munkába, hanem ő azzal a nyugalmával, azzal a biztonságot nyújtó érzéssel vagy kisugárzással teremti meg ezt a biztonságot a család számára például, és talán ez a legjobb rá, vagy jellemző, ami csak ő tud, ami csak a korongok királynője képes. Az ő higgadtsága, a türelme, a kitartása, akkor is ott van, hogyha neki éppen más baja van, de ha a gyereknek szüksége van rá, akkor ő rá lehet számítani, ő mindig az a stabil valaki, akire a többiek számíthatnak. Szóval, hogyha egy ilyen szituációban vagy hasonlóban, és vagy itt a másik eset, hogy erre vágysz, hogy végre elérd ezt az állapotot, akkor azt mutatják a lapok, hogy ebben a következő időszakban
megszületik benned a bátorság, meg lesz benned az erő, a kitartás ahhoz, hogy nekiláss és elérd ezt a vágyadat, hogy elérd ezt a célodat. Persze, nem biztos, hogy ez csak úgy sült galamb módjára bele fog repülni a szádba, hanem lehet, hogy ezért mondjuk az eddigi önszabotáló dolgaidat hátra kell hagyni. Lehet, hogy ezért önmagadba belenézve meglátod azt, hogy mi volt, amivel te akadályoztad saját magadat ebben az előbbre jutásban, mi volt az, ami az a rossz minta, az a rossz berögződés, az a rossz gondolat, amivel te megakadályoztad saját magadat abban, hogy elérd ezt a vágyott eredményt. De most azt mutatják a lapok, hogy minden lehetőséged meg lesz, minden feltétel meg lesz ahhoz, hogy te ezt a régi mintádat levest, hogy erre ráébredjél, és azt mondd, hogy ó, igen, én meg tudom tenni, én képes vagyok rá, és meg is teszem, mert meg lesz hozzá a bátorságod, és a lapok azt mutatják, itt mint kimenetelként, hogy egy nagy átalakulást fogsz ezzel megtapasztalni. Azt a nagy átalakulást vár rád, amire már nagyon régóta vágyódsz, amit nagyon-nagyon szeretnél, ami neked egy nagy stabilitást fog eredményezni. Szóval akik ezt az egyes csoportot választották, számukra ez az üzenet jön, hogy az életüket vágyaik szerint tudják lestabilizálni, megélni ebben a következő 2 hónapban. Persze javaslom hozzá, hogy nyitott szemmel és nyitott füllel járjatok, hogy minden lehetőséget észrevegyetek. Én, amit tőlem telik, megteszem, mint ahogy most is, igyekszem, és köszönöm szépen, hogyha itt voltál és megnézted. Köszönöm, ha megírod, hogy ez téged hogyan érint, és minden jót kívánok ehhez az időszakhoz. Sziasztok! Jó, megnézzük akkor, hogy akik a második csoportot választották, számukra milyen üzenet érkezik. Így. Tehát a 2-es csoportot választók számára milyen üzenet érkezik a következő 2 hónap vonatkozásában, tehát hogy mire számíthatnak ők, akik kíváncsiak arra, hogy mi történik ebben a következő 2 hónapos időszakban. Holnap ugye új hold lesz, méghozzá egy elég jelentős új hold. Együtt állnak minden és mindenki, a vízöntőben a nap, a Plutó, a hold, szóval ez egy nagyon erőteljes lesz ettől, és a sorsunkat is jelentősen befolyásoló. És most a 2-es csoportot választók számára egy olyan jött ki, úgy kezdődik, hogy világ. Aztán a kardok 3-asa, igazságszolgáltatás, kardok 5-öse és a bolond. A világ ugye azt jelenti, hogy lezársz egy kört, egy karmakört, egy olyan feladatot sikerül végre megoldani, ami valószínűleg már jó ideje nagy szívfájdalmat okozott neked, vagy korábban volt egy jó nagy szívfájdalmad, és akkor ezzel kapcsolatosan sikerül végre azt elengedni, sikerül azt minden tanulságával együtt megérteni, hogy miért történt veled, hogy mi ebből a tanulság, és hogy legközelebb mi az, amit nem kellene elkövetni, vagy mi az, amire figyelni kellene, hogy még egyszer ne forduljon veled elő. De itt van az igazságszolgáltatás lapja is, ami azt mutatja számomra, hogy egy olyan elégtételt is kaphatsz ebben a következő időszakban, ami kárpótol téged ezért a szívfájdalomért, ami lehetséges, hogy azzal, hogy megtanultad a leckét,
akkor azzal együtt is már megérdemled az ajándékot, azt a kárpótlást, amit itt az igazságszolgáltatás lapja szimbolizál. Ez az igazságszolgáltatás, ez az isteni igazságszolgáltatás, ami gyakran nem úgy érkezik, ahogy azt mi emberként várjuk. Nem biztos, hogy azt elsőre, amit kapunk, azt felismerjük benne, hogy micsoda jó tétemény az, amit a sors elénk adott, valamikor sokkal később ébredünk rá. És ezt a kardökötös lap mutatja nekem, hogy lehet, hogy ez egy olyan igazságszolgáltatás lesz, ami nem fog tetszeni, ami ellen reklamálni fogsz, de hogy te nem ezt akarod. Viszont a lapok mégis azt mutatják, hogy azután, bár reklamálni is, lehet, hogy reklamálni fogsz, és nem egy könnyen veszed tudomásul a dolgokat, de azután egy teljesen új élet indul számodra a bolond lapjával, és a bolond az egy olyan szituációt mutat, ami lehet, hogy elsőre vagy külső szemlélő szempontjából meggondolatlannak tűnik, megfontoltságtól, vagy hiányzik belőle a megfontoltság, de tudjuk, hogy a bolond önmagában véve, a király bolondja, ő egy nagyon okos ember szokott lenni. Ő nem csinál csak úgy csinál. Ő úgy mutatja a külső szemlélő számára, hogy ő egy bolond, akivel nem érdemes foglalkozni, de ő valójában tudja, hogy mit tesz, és itt erről beszélnek a lapok. Tehát akik ezt a csoportot választották, nekik mindenképpen arról van szó, hogy a következő 2 hónapos időszakban sikerül lezárni egy nagyon nehéz helyzetet, amiben sok fájdalmat megértek, hátbaszúrástól kezdve. Ez lehetséges bármilyen kapcsolatnak a lezárása, ahol nem voltak veletek tisztességesek, ahol becsaptak benneteket, ahol hazudtak nektek, ahol úgy érezhetitek, hogy ti ki voltatok használva, hogy kihasználtak benneteket, hogy szóval minden negatív dolgot, amit egy ilyen kapcsolat lezárás során az ember érez, ezt szimbolizálja ez a kardok 3-as lap, viszont itt van a reménykeltő igazságszolgáltatás lapja, hogy nem baj, ne féljél, hogy ez megtörtént is, légy bizakodó, és legyen hited abban, hogy a nehezén már túl vagy, és most már érkezik az isteni igazságszolgáltatás, és ő pontosan azt adja számodra, ami a következő nagy lépéshez neked szükséges, még akkor is, ha azzal nem biztos, hogy te egyet értesz. De tudd, hogy ami következik, a számodra egy nagyon-nagyon jó új kezdet, és nagyon szép és harmonikus ez az egész. 3 nagy arkánum az 5 lapból, az azt jelenti, hogy ez olyan, minthogyha meg lenne írva már eleve életed nagy könyvében, mert lezársz dolgot, megkapod hozzá az isteni támogatást, és elindul egy új, jobb életciklus, életszakasza az életednek, és legyél vele kapcsolatban bizakodó, hogy jobb lesz, hogy minden jó lesz. Persze nyitottnak és rugalmasnak kell lenni hozzá, hogy nem biztos, hogy mindig tudjuk mi emberként, hogy mi a jó, és ezt a bolond ezt is szemlélteti, hogy látszólag olyan dolog kezdődik, ami tiszta őrültség, és az kizárt dolog, hogy jó lehet. De itt a hitünk is próbára van téve, hogy mennyire hisszük el a Teremtőnek, vagy az égieknek, az univerzumnak, az energiáknak, hogy ők
hogy ők jók, és nem rosszak, és hogy soha nem akar rosszat, még akkor sem, hogyha mi ebben nem látjuk meg esetleg a jót. De itt a bolond azt mutatja, hogy pedig ott van, csak rajtunk múlik, hogy hogyan látjuk meg. Köszönöm szépen, hogyha itt voltál és megnézted, és köszönöm, ha megírod, hogy ez hozzád vagy rád hogyan hat, vagy hogyan érint téged. Köszönöm, ha lájkolsz, ha tetszett, és minden jót kívánok nektek ehhez az időszakhoz. Sziasztok! 2-es csoport, és megnézzük akkor, hogy a 3-as csoport számára mit mondanak alapok. És a 3-as csoport, sziasztok, 3-as csoport, és megnézzük, hogy nektek mi érkezik, miről akarnak titeket tájékoztatni a kártyák ebben a következő 2 hónapos időszakban. Mi az, ami rátok vár? Hogyan fordíthatjátok azt a magatok előnyére? Hát, ha úgy indul, hogy szerencse vagy lóhere a szerencse lapjával, akkor már sejthetjük, hogy azért annyira nagyon rossz nem lesz. Tehát kijött a lóhere, ugye a csillaglapja, a női főszemély, a gyermek és az egerek. És ez lehetséges, hogy arról van itt szó, majd ha már így a végéről kezdem, hogy tulajdonképpen ez a folyamat, ami így le fog játszódni, az mindazt azért történik, hogy egy olyan dolgot, amit gyermekkorban te negatív mintát megéltél, megtapasztaltál, és mondjuk magadban elraktároztad, azt végre sikerül lerakni. Lehetséges, hogy éppen most fejezel be egy belső gyermekmunkát, vagy most kezded el, és nagyon ügyesen csinálod, és ezért meg is lesz mindjárt a látható eredménye valamilyen módon, mert minden támogat. Tehát ez az időszak, úgy látom, hogy a másik csoportokat is figyelembe véve, mindegyik csoportnál ez a nagyon-nagyon támogató égi energiák mutatkoznak meg. Itt ugye úgy kezdődik, hogy a lóherével és a csillaggal mind a kettő az égi támogatást mutatja, mind a kettő arról beszél, hogy az energiák azok melletted állnak, és te vagy a középpontban, te vagy az, akinek ez a támogatás érkezik, te vagy az, aki, vagy a férfi, vagy akkor az a nő, aki hozzád a legközelebb áll, azt a nőt jelenti. Szóval, ha te nő vagy, akkor téged, ha férfi, akkor a szeretett személyedet, mert ti kapjátok, a nők kapják azokat a segítő energiákat, amivel képesek legyőzni olyan gyermekkori sérüléseiket, aminek a hozadékát azt most élik meg a mindennapjaikban. De ezek a hozadékok, ezek valószínűleg úgy nyilvánulnak meg, hogy kapcsolatokban, hogy a kapcsolataitok azok nem olyan szépek, mint amilyenek valójában lehetnének, pontosan emiatt a gyermekkori sérülések miatt. És ha belső gyermekmunkáról beszélünk, akkor nagyon sokféle technika van, amivel ezzel lehet dolgozni. Nagyon sok minden kitaláltak, ilyen módszert, de alapvetően mindegyiknek az a lényege, és ez a legfontosabb, és ez a legnehezebb is, hogy merjünk szembenézni magunkkal. És lehetséges, hogy elsőre ez úgy tűnik, hogy de nekem nincsen rá okom, hát én jól csinálok mindent, nekem nincs is ilyen sérülésem.
És ez a tagadás, ez teljesen természetes reakció mindenki részéről, vagy bárki részéről, akiben ez felmerül, sőt, ez az első normál reakció, hogy nekem nincs erre szükségem, és hülyeséges az egész, és én lehetséges, hogy nek tartom azt, hogy ebben érkezik a segítség, hogy ezt az első gátat, ezt az első ellenállást, ezt az első blokkot, ami megakadályoz benneteket abban, hogy magatokba merjetek nézni, ezt segítenek feloldani a következő energiák. Az a helyzet, hogy ez a tagadás ez azért jön létre, mert az egónk, az elménk, az így próbál megvédeni bennünket mindentől, amit nem a felszínen tartunk. Tehát amit mélyre ástunk el, régi emlékeket, amire nem emlékszünk, azok azért többségében valamilyen oknál fogva azért kerültek oda, mert abból lehet, hogy az elménk elgondolása szerint lehet, hogy kárunk származna, és nem akarunk, vagy az elménk nem akarja, hogy szembenézzünk vele. Ezért ezek a reakcióink, ezért vannak így ezek a dolgok, és ezek arról beszélnek a lapok, hogy lehetőség lesz most mindezt, ezt a gátat, ezt a blokkot áttörni. És ezek a blokkok többnyire ott vannak bennünk, és csak mi tudjuk, mindenki csak maga tudja, csak legfeljebb támogató energiákat kérhetünk, ahhoz, hogy ezt legyen erőnk megtenni, minden más az már rajtunk múlik egyénenként. Úgyhogy akik ezt a 3-as csoportot választották, számukra az a nagyon jó várható ebben a 2 hónapos időszakban, hogy egy nehéz blokkot, egy nehéz gátat tudnak maguk mögött hagyni. Valószínűleg az időszak végére már valamit sikerül olyan szinten feldolgozni, aminek kézzelfogható, vagy hát érzékelhető eredménye is lesz. Köszönöm szépen, hogyha itt voltál, és megnézted. Köszönöm, hogyha ezt a csoportot választottad, és megírod, hogy ez nálad mit jelent, vagy hogyan érint téged. És mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!